Múzeum állandó kiállításának régészeti szekciójában vagyunk. Ennek a kiállításnak az a célja, hogy a kezdetektől, ugye a török kiűzéséig tartó időszakig mutassa be legalábbis a nagy fejezeteit Ráczkeve és a térség történetének. A térségben élőknek az életét legnagyobb mértékben a Duna volt az, ami meghatározta, hiszen a Dunának egy hatalmas szigetén vagyunk rajta, ami jelen pillanatban is több város és falu található. A Duna volt a meghatározó tényező, ami itt az emberi megtelepedés, az embereknek a létét, gazdálkodását, kultúráját befolyásolta. Legkorábbi időszak az a paleolitikum, magyarul őskőkor. Ebben az időszakban még halászok, vadászok, gyűjtögetők éltek itt a Kárpát-medence térségében. A megtelepedés, tehát a termelőgazdálkodás, a növények termesztése, az állatok tenyésztésének, technológiájának, maguk ezek az élőlények, ezek délről jöttek, és a termékeny félkor, tehát a mai Szíria, Irak területéről rajzottak ki azok az emberek, akik az első földművesek voltak, azok Anatólián és a Balkánon keresztül a Duna medencébe érkeztek meg, és a Duna volt az a folyosó, ami elvezette őket a mai Németország és Franciaország fele, ahol egy úgynevezett vonaldíszes kerámia műveltsége honosodott meg. Ez a Krisztus előtti 5000 körüli időszakban vagyunk, tehát több mint 7000 évvel ezelőtt. A következő nagy korszaka, ami egy nagyon jellegzetes időszaka a Ráczkevei térségnek, az a bronzkor. A bronzkor kezdetén ugyanis egy nagyon érdekes kultúra jelent meg itt a Duna mentén, ezek pedig a harangedényesek kultúrája volt. A harangedény onnan kapta a nevét, hogy nagyon szép díszített edényeik vannak, amiket a sírokba helyeztek, és ezek az is edénykék harang alakúak, tehát mint egy megfordított harang, úgy kell őket elképzelni. Ezek a speciális edények egy bronzkori népességhez köthetőek, és az az érdekes, hogy ennek a kultúrának az eredete a mai Ibér-félszigetről, tehát Spanyolországból, Portugáliából rajzott ki. Jellemzően Magyarországon nem számolhatunk nagy számú megtelepedéssel, viszont van egy csoportja, ami a Duna mentén pontosan ide a Csepel-sziget környékére benyomult és megtelepedett. Ez pedig az úgynevezett harangedény kultúra Csepel csoport, tehát maga a szigetünk egy névadója ennek a fantasztikus kultúrának. Egy nagyon új információ egy régészeti megfigyelésből származik. Itt néhány száz méter a Savoyai kastély előtt vízvezetéket fektettek, és ebből az árokból is előkerült ennek a kultúrának kerámia töredéke, tehát most már biztosan tudjuk, hogy a mi területünkön is éltek ezek az emberek. A hátom mögött lévő vitrínben a bronzkori Csepel-sziget lehet a mögött látjuk. Jellemzően a fémleleteink azok általában szórványok, tehát valamilyen mederkotrásból, építkezésből kerültek be a múzeumba, illetve néhány korai régészeti feltárás is zajlott a szigeten. Ugye régebbi időkben még a szigetnek az északi fele egészen Sziget-Szent Miklósig hozzánk tartozott, így ezért elég sok bronzkori leletanyagunk van. Ezek az edények mind barnás, feketés színűek, és azt is látjuk a vonalvezetésükről, hogy ugyan nagyon elegáns edénykékről is van szó, de a formájuk szabálytalan. Ez azért van, mert őket még nem gyorskorongon készítették, hanem vagy hurgatechnikával, vagy pedig lassan kézzel forgatott korongon készítették el őket. Abban az időben még nem volt sem üveg, sem természetesen műanyag. Fa bőredények, illetve fonott kosarak használatáról nem sok információnk van, hiszen azok nem maradnak meg a szemétgödrökben és a házaknak az omladékában. Viszont a kerámia az igen, és ezek nagyon jellegzetes edények, ezek tároló, illetve főző edények. Látunk egy lefele fordított tálat, nagyon gyakran sírokban is egyébként ezek a kis bögrék, élelmiszertárolatények és tálak találhatóak meg. Van néhány fémanyagunk is, ezek a fémek inkább a bronzkornak a későbbi fázisából származnak. Ha időt kellene mondanunk, akkor itt, az itt látható leletek olyan Krisztus előtt 2400 és Krisztus előtt 1000 közötti időszakra jellemzőek. A fémtárgyak inkább 1000-hez vannak közel, és azt is látjuk, hogy mire használták a bronzot, ezt a rendkívül értékes fémet. Hát fegyverekre, ugye, amit az elit használt, láncsahegyeket látunk, és néhány kőeszközt is. Hiába vagyunk bronzkorban, a bronz annyira drága volt, hogy például a mindennapi életbe, tehát egy bőrkikészítésnél, egy egyszerű konyhai munkánál, vagy akár egy sarlónak az elkészítésénél is, bár vannak bronz sarlók, de nagyon gyakran még kőpengéket alkalmaznak.
Nézzük meg itt a következő tárlónkat. Itt egy csontvázas temetkezést látunk a korabronzkor időszakában, ezen a Krisztus előtt 2400 körülről van szó. És azt látjuk, hogy a korszak hirdelemvilágának és szokásának megfelelően zsugorított helyzetbe oldalt fekve helyezték el ezt a hölgyet. Az, hogy nőről van szó, onnan tudjuk egyrészt a csontjainak a jellegzetessége, tehát például az állkapocs, vagy a koponyának a formája, a medence az, ami egy antropológus vagy egy régész számára is árulkodó lehet, de még árulkodóbbak azok az ékszerek, amik rajta vannak. Ugye maga a ruhája az már elbomlott, de azok a tűk és azok a nyakláncnak a kis csüngői, gyöngyei, amiket ő hordott rajta vannak, tehát ezek női ékszerek. Ugye őt az útjára úgy készítették fel a túlvilágra, hogy a tálban húst tettek mellé, illetve egy egyfülű jellegzetes korabronzkori korsót látunk még mellette. A bronzkort a vaskor követi. A kora vaskor időszaka, ami nagyjából a Krisztus előtt 800-tól kezdődik Magyarországon, egy keleti lovas nép jelent meg Magyarország területén. Az Alföldön, mind az Észak, mind a Dél-Alföldön megtalálhatóak ezeknek a lovasoknak jelentős temetkezései, például a zablákat, jelentős kardokat, mindegyeket találnak mellettük. Illetve a Duna mentén, Nyugat-Európa, illetve a Közép-Európa nyugati részéről érkezve az úgynevezett Hallstatt kultúra. Ugye Hallstatt az egy tóíres egy település, amely Ausztriában található, Nyugat-Ausztriában, és itt találták meg ennek a vaskori kultúrának az egyik első és legfontosabb lelőhelyét. Szóval a Hallstatt kultúra is benyomul Magyarország területére, és nagyon érdekes, hogy pont a Duna mente az, amely mentén megérkeznek ide a Hallstatt kultúrák, illetve ahova a szkíták még éppen elérnek, és itt egy olyan területen vagyunk, ami a két kultúrának az érintkezési területe. A múzeum gyűjteményében jelenleg egyetlen egy lelet sem számít ebből az időszakból, úgy tűnik azonban, hogy ez inkább a kutatásnak a hiánya, ugyanis a legújabb felfedezések, itt ilyen néhány hetes felfedezésekről beszélünk, arra utalnak, hogy a szkíták, ezek a keleti eredetű lovas nomád nép, ők megtelepedtek a szigeten, ugyanis több helyről is most már előkerültek olyan hajkarikák, tehát ezek nem egyszerűen csak ékszerek, hanem rangjelzők is, amik a harcosoknak, illetve az előkelő nőknek a hajába voltak, aranyozó bronz hajkarikákról beszélünk. Szigetsépen, illetve Mászkeme határában is, ami azt mutatja, hogy a szkíták lakták és birtokolták a Csepel-szigetet. Aztán jöttek a kelták a vaskorban. A kelták egy hatalmas pán-európai kultúrát alkottak. Ugye olyan, hogy kelta birodalom olyan sosem létezett, a keltáknak királyságai, fejedelemségei, törzsei, törzsszövetségei voltak, de az anyagi kultúrájuk gyakorlatilag a brit szigetektől Franciaországon át egészen Erdélyig, sőt még az ukrán területekig is megtalálható. Alapvetően egy harcos, kardforgató elitten rendelkező vasműves, kézműves népről beszélünk, akik meghódították az Alföld területét, illetve úgy tűnik, hogy a szkíták további élő népességével is egyébként házasságok révén összevegyültek. A következő időszak viszont jobban dokumentált. Ugye tudjuk, hogy Augustus idején itt a Duna mellett megjelent a Római Birodalom. Krisztus utáni első században már kiépült a közigazgatás, megjelennek a városok, szaporodnak a lelőhelyek. Van egy fantasztikus lelőhelyünk itt a szomszédban, a szigetúrfaluban, az Úrfalusi szigeten. A mai rév mellett, ami egyébként egy sok korszakos lelőhely, tehát a bronzkortól kezdve gyakorlatilag a törökkorig folyamatosan települések, építmények voltak ezen a kicsi szigeten. És a rév mellett alacsony vízálláskor falmaradványok bukkannak ki a vízből. Ezt már az 1850-es években Rómer Flóris, akit a magyar régészet atyának is nevezünk, egy római kori őrtoronyként azonosította. Amikor megvizsgáltuk ezt a helyet, soha senki nem más nem végzett itt ásatást. Amikor megvizsgáltuk a romokat, tehát víz alatti régészeti módszerrel, például oldalpásztázó szonárral, ezen a képen látjuk itt a szonárképet, itt azt látjuk, hogy a fal, ami a parton van, az belejön a vízbe, itt a falcsontnak a vége egy hatalmas árnyékkal, kőomladék, és itt látunk egy másik hatalmas, tehát több méter nagyságú falcsontot. Látszik, hogy ennek a kettőnek a vonala elég szöget zár be, tehát tényleg itt egy nagy méretű toronyról van szó. És hát van is egy ilyen épülettípus a római kori hadépítészetnek, ezt úgy hívják, hogy kikötő erőd.
Tehát amikor át kellett kelni a Dunán, akkor ugye barbár részen kellett partra szállni, és háború esetén nem kockáztattak, hanem ott építettek egy erődöt, ami nyitott volt a Duna fele, vagy hát nem tudjuk milyen volt a Duna fele, mert ezt soha senki nem találta még meg, mert általában elmosta a Duna. De ott minden esetre csapatokat lehetett partra tenni, ugye körbevette ezt a területet négyszög alakba egy fal, tornyokkal meg volt erősítve, ott szépen partra szálltak, összeszedték magukat, és akkor mentek hadjáratra a barbárok ellen. Békeidőben itt kereskedni is lehetett. A római kor vége az a népvándorlásnak az időszaka. Ebből a korból nincs tárgyunk a gyűjteményben kiállítva. Viszont a honfoglalás időszakából már van néhány szórványleletünk Ráczkevéről is, az Árpád-kor pedig már sokkal jobban képviselve van. Ebben a kis vitrínben látható néhány szórványleletünk, Árpád-kori kerámia, jelezetes fegyver, tehát a kisméretű Lándzsahegy, vagy például az Árpád-kori vas nyílcsúcs lovasszabja, ami a korabeli harcosoknak a jelezetes fegyverzete volt. Az Árpád-kor egyik legjelentősebb lelőhely a térségünkben, az itt található néhány kilométerre északra tőlünk. Ma Sziget-Szentmártonhoz tartozik, de gyakorlatilag Sziget-Szentmárton és Ráczkeve határán található. Ez az Angyali-sziget hív megálló lelőhely, ez a régészeti irodalomban ez a neve. 1000 dombormű valószínűleg egy oltárt, esetleg egy szarkofágot díszíthetett, és csak töredékében maradt meg, tehát a nagyobbik része az még erre van, le volt faragva, de amit itt látunk, a lanton egy vízimadár ül, aztán itt a legalján csiga látható, nagyon sok állat alak van rajta, tehát egy összetett mitológiai ábrázolásról van szó, ami művészettörténeti szempontból is értékessé teszi a követ. Ez a kő egy középkori, valószínűleg szakrális épület ásatásából került elő még a 70-es években. De ez a mészkő nem középkori, hanem másodlagosan felhasznált kő. Az oldalán látszanak leforgások is. És amit itt az ábrázoláson látunk, az egy lantos, fríg sapkás ember. Orfeuszként azonosították. Egyébként még lehet ennek más mitológiai vonatkozása is. A lényeg az, hogy ez egy római dombormű, a római császárkor idejéből származik, amit a középkorban beépítettek egy egyházépületbe, valószínűleg a kolostorba. Ezek az eredmények azzal kecsegtetnek, hogyha itt a Duna mentén föláll valóban a világörökség, akkor a mi lelőhelyeinkkel a Ráczkevei térség is ehhez a kezdeményezéshez tud csatlakozni.